úgy képzeltük el, hogy ő felolvas műveiből nem túl sokat, nem maratoni olvasást, és utána neki kérdéseket lehet feltenni. Mert nem csak a költészete jelentős, hanem az ő emlékanyaga, amit ő tud. Ha az ember egy este együtt ül vele, akkor az irodalomról, a néhai kultúrpolitikáról többet megtud, mint hogyha 20 kötetet elolvasna olyan embertől, aki valamiről valamit hallott harangozni, és fölhigítva leírja. Most pedig adjuk át a szót neki. Köszönöm. Milyen tisztelt Hölgyeim és Uraim, drága barátaim! Egy kicsit el vagyok fogódva, ha szabad így mondanom, sok miatt, amiatt is, amit hallottam, pedig átéltem, mert olyan nagyszerűen elevenítették meg a barátaim, és egy kicsit attól is, amit te említettél éppen most, ha szabad így mondanom, próbálok egy példát adni. Az édesapám könyvtárában volt egy 2 kötetes rózsaszínbe kötött könyv, amit egy előttem nálam korábbi nemzedék ismert, Camille Flammarionnak a Népszerű csillagászatana, ami 1900-ban jelent meg, és az egyik oldalán egy teljes oldal volt arról, hogy milyenek lesznek a napfogyatkozások, és egy másik oldal milyenek lesznek a holdfogyatkozások a 20. században. És Pesten, kisdiák, ezt olvasva látom nagy keserűséggel, hogy nem fogok egyetlen teljes napfogyatkozást megírni, mert 1944 nyarán lesz Új-Kaledóniában, és a másik, hogy nem fogom megírni a nagy holdfogyatkozást, amelyik 1968 őszén lesz Boston és New York közt látható. Mind a kettőt megláttam. De úgy gondolhatja az ember 1926-ban, hogy Amerikába kerül, de hát egyáltalán hogy gondolja azt, hogy a Csendes óceánon lesz a második világháborúban. De mostan ezért nehézség nekem beszélnem, mert annyi minden van, és ezért gondoltuk úgy, hogy jobb lesz, hogyha beszélek egy kicsit, verseket olvasok, és aztán megkérem önöket, hogy adjanak nekem kérdéseket. Most amit prózát mondanék, azt most kicsit szégyellem magamat, mert amit barátaim elmondtak Recskről, most ahhoz egy pár szót fűzök hozzá, és ne haragudjanak, azt mondom, ők biztos meg fogják érteni, egy pillanatra arról szólok, hogy Recsk mi jót hagyott bennünk. Szóval hagyom most a nagy átfogó képet, és kérdezem, mit köszönhetünk neki. Hát az egyik az, amit talán én előre éreztem már azt, hogy le fognak fogni engemet a Magyarországon, úgyhogy fokozott érdeklődéssel olvastam a magyar börtönnaplókat, különösen azt, amit Kazinczy, azt, amit Balsi Berdemózsa, amit tudunk Lonovics Egri érsek, a kustányi Józsefstadti rabokról. Elolvastam azokat, és annak kívül tudtam azt is irodalomból, hogy az első kitűnő költő, aki börtönbe ült nagyon sokat, mert 8. Bonifác pápát, aki Dante poklában ég az elevenen a koporsóban, a simóniáért és egyéb bűneiért, Giacomo da Todi, a Stabat Mater Dolorosa írója, az 20 évig vagy 22 évig volt börtönben, és 88 éves korában halt meg. Ugyanez a Tommaso Campanellára, a jeles kitűnő dominikánusra, aki szintén az inkvizíció börtönébe töltött nem tudom hány esztendőt, csak 70 éves korában a nápolyi börtönből kiszabadulva azonnal legyalogolt Párizsba. És aztán nézem a 48-asokat, akik mind 1800 vagy 1808 vagy 10 táján születtek, és akik a századfordulónál haltak csak meg. Szóval a testi része az, hogy aki túlélte, annak nagy szansa van arra,
hogy öregen haljon meg az emberi kor legszélső határán, amit persze a mai korban kétes gyönyörűség, de azért tudomásul kell venni, hogy van. De ez az első. A második, amit talán hozzátehetek, ez a személyes része, vagy én Magyarországon sok minden embert ismertem, de Recsk hozott össze engemet tulajdonképpen a magyar társadalom egész keresztmetszetével. Szóval olyan emberekkel, akiket én Recsk nélkül aligha ismertem volna meg, és akinek a megismerése számomra nagy öröm volt és előny volt. Szóval ismerd meg hazádat, és ebben engem az Ávó segített, és kell, hogy hálás legyek neki érte, és hálás legyek még azért a motívumért is, hogy az életnek a javait, csekély dolgokat örökké értékesített számomra. Én most is, azután, hogy 30 éve kikerültem Recskről, érzem azt, hogy milyen előny az, hogy egy széken ülhetek, hogy önökhöz beszélhetek, hogy gyufai zsebkendő van a zsebemben. Szóval azokat a mindennapi értékeit az emberi életnek, amit megszoktunk, hogyha nem voltunk keserves körülmények közt, és természetesnek vettük, most a szabadság levegőről is erről nem is szólva. Szóval ehhez mégis a börtön segített hozzá, hogy értékesebbnek tartsam azt, hogy egy ablak mögött vagyok, hogy függöny van az ablakon. És ezek a kis dolgok, amik aztán persze könnyűek, és az életnek a nagy dolgai is vele járnak. Ez a másik. A harmadik az a nehezebb dolog, amit Menkő kutyabarátom is említett, és amire próbálunk egy pár rövid szóban rátérni röviden, és az tulajdonképpen a szellemi életre való hatása. Én lefordítom önöknek egy rövidítve persze azt a kis beszédet, amit Torontóban tartottam az egyetemen, amikor díszdoktor lettem egy pár évvel ezelőtt, és amit nagyon nagy szeretettel fogadtak el annyira, hogy a kanadai valamennyi 8. osztályos, a 8. osztálynak megfelelő, szóval a legmagasabb középiskolai osztályban levő angol tankönyvben is benne van a Platóban és egyebekre. Szóval arról, a Recskről beszéltem persze nékik, mert azt nem ismerik és nem tudják, és elmondtam benne azt, hogy hát egy embertől, aki egész életének a nagy részét avval töltötte, hogy a keleti szadizmus ellen a nyugati mazochizmusba menekült, ami kb. Ezzel kezdtem ezzel a mondattal, hogy ennek, aki nagyon hálás, hogy így megtisztelik, pláne azután, hogy én vagyok a második magyar díszdoktor a Torontói Egyetemnek, az első, Kodály Zoltán volt egy pár évvel előttem, és beszélhetnék önöknek, mondtam akkor, szóval azt a beszédemet mondom, nem ezt a mostani, hogy önöknek, szóval beszélhetnénk mostan önöknek sok mindenről, mindenek előtt arról, hogy ez a humanista egyetem milyen ritka dolog egy olyan világban, ahol az emberiség feladta az abszolút etikát a relatív etikáért, aztán az utilitárius etikáért, és aztán a semmilyen etikáért. Egy olyan társadalomban, ahol a kényelmet összetévesztik a civilizációval és a kultúrával, egy olyan társadalomban, ahol a szerelem megszűnt, mint jelenség, és csak a párzás maradt csekély vigasznak, ahol a fél lábbal állunk a technikai civilizációnak a betonból való alapján, és a másik spirituális lábunk a levegőbe lóg. Hát erről beszélhetnénk önöknek egész este, mondtam nekik, de én Recskről fogok beszélni. Olyanról, amit magunk nem tudnak. És arról fogok beszélni, hogy tulajdonképpen észrevétlenül az történt, hogy az első estéken, amikor fáradtan és a csizmával a lábunkon, mert nem tudtuk lehúzni
úgy sárosan elfeküdtünk, és akkor lassanként eszünkbe jutott, hogyha így élünk, állati életet élünk, és elálatiasodunk, úgyhogy lassan megalakultak azok a körök, ahol beszélgettek egymással, ahol a Csebevalér operákat fütyült, vagy a Nyeste Zoltán asztrofizikáról beszélt, és mellettem is volt egy pár ember, és hogy beszéltünk történelemről, erről, arról, szóval sokan. Ez eleinte mindenkinek a többieknek az ellenkezésével, mit a fenét hülyék vagytok, ahelyett, hogy aludnátok, itt fecsegtek, filozófiáról, meg történelmről, mi közünk hozzá. Ez volt eleinte. Aztán megédesedett a hangulat, és ezt természetesnek tartottuk. Na most ezért még nem beszéltem volna önöknek erről, de amíg rá nem jöttünk arra, hogy ez a szellemi élet valahogyan ébren tart bennünket, összetart bennünket, és ennél még valami több is van. A többet azt én nem hittem eleinte, mert egy pragmatikus nevelésen mentem keresztül, és a materialista soha nem is voltam, de bizonyos mértékig hatott rám az, amit még a Fasori gimnáziumban is hirdettek. No, amikor ez egyszer a nagy éhség idején minden este tartottuk csak azért is az előadásokat, ha le is ragadt a szemünk, mert tudtuk, hogy használ nekünk. Tudtuk, hogy használ nekünk. Nos, ami történt azonban, hogy ilyen mértékig használ, azt én nem tudtam. Én azt nem tudtam, hogy Shelley verseinek az elmondása, vagy aranybaladáinak az embert a meghűlés vagy a tüdőgyulladás ellen védi. Pedig így van. Amikor ezt először észrevettem, akkor volt, amikor a hóban mosakodtam. Alig láttam a fáradtságtól és a gyengeségtől, és egy barátom, egyik azoknak 10-nek vagy 12-nek, akik éjjel a szalmazsákon körül voltak, amikor leoltották a villant, és ottan beszélgettünk. Nem is előadásokat tartottam, beszélgettünk. És az oda jön hozzám, és azt mondja nekem, Gyurka, én fáradt vagyok, én a növények életét akarom élni, hogy megmentsem az életemet, miről beszélsz ma este? Mondom, nem tudom, ha úgy van, hogy Plátó van terve, hogy arról vitázunk. No, mondta, nem fogom végighallgatni, ugye nem haragszol rám, én alszom inkább, hogy megerősödjem. Én, amikor mondta, lehuntam a szememet a fáradtságtól, ez abban az éhhalálhoz, közeli állapothoz volt, amikor az ember fantáziája hallatlanul működik. Tehát abban a pillanatban, ott a havas barak előtt, a hóban, sárban, lehuntam a szememet, és rögtön éreztem az illatát a jászintoknak, amelyek a nagyanyám verandáján virultak januárban, kékek, fehérek és rózsaszínek, olyan élesen, és azt szívtam magamba, gyönyörűséggel, 30 évvel azelőtti élményt. Az idő is ilyen esetben nem létezik, relatív, de nem az Einsteini értelemben, hanem relatív úgy, hogy egy délután, ha az embert hagyják, vagy ha havat lapátolhatott, ami a legkönnyebb foglalkozás, akkor a délutánnak a 4 órája 30 perc volt, és hogyha valami kőtörés vagy hasonló volt, akkor a délután 16 vagy 18 vagy 30 óra volt. Na most ez volt az a pillanat, amikor a virágok illatát éreztem, hogy szaladt az idő. Aztán eszembe jutott, hogy kéne szólni az illetőnek, hogy jöjjön az előadásra, mert meg fog halni. És amire kinyitottam a szememet, nem volt ott. Elmúlt 5 perc, vagy 10 perc, nekem 3 másodperc. És olyan fáradt voltam, hogy nem mentem oda a barakba hozzá, 15 méterre lehetett tőlem, nem beszéltem rá, 3 nap múlva fölállt a hóban, összeesett, szaladni kezdett, összeesett és meghalt.
Na most akkor döbbentem tulajdonképpen rá, amit azóta is tudok, hogy senki azok közül, akik ezt ha csak agyon nem ütötték, az ellen nincs segítség. De senki azok közül, aki a szellemét próbálta ébren tartani, nem halt éhen. Ez nem azt jelenti, én nem azt akarom itt mondani, hogyha az ember nem eszik 2 hónapig, hogy akkor és szellemi életet él, hogy az túléli. De bizonyos határon belül azt vettem észre, hogy a szellemi élet nagyobb segítség, mint egy nagy kanál leves, vagy egy félkenyér. Szóval, hogy a belső tartás rengeteget jelentett, és azt hiszem közismert dolog. De én ott vettem észre tulajdonképpen ezt a biztató dolgot, a szellemnek az erejét. Én aztán a torontói előadást azzal fejeztem be, hogy méltóztassanak ebből tanulni, mert ez a rohadt társadalom, amiben élünk itt kint, de ez a rohadt társadalom is teljesen az anyagira koncentrálódik, és az emberi életet már meg tudja hosszabbítani, de értelmet adni nem ad néki, sőt elveszi tőle az értelmet, hogy a nemzetek életében is se az a fontos, hogy dögivel legyen zabálni való és hallatlan kényelem legyen, hanem legyen miért élni. Nos, ezt az talán, amit Recskez el akartam mondani, 3 jó pont, ha szabad így mondanom, hogy azt hiszem, és ez a barátaimmal mind így van, azt hiszem egyet értenek velem, hogy tanultunk is valami jót belőle, azt is tanultuk, azt is megtanultuk, hogy a jót tett azonnal meghálálja magát, hogy a spicli belül rohad meg, hogy tisztességesen viselkedni nem csak elvileg érdemes, hanem azért is, mert belső hála van, rögtön öröm önti el az embert. Szóval olyan dolgokat, amiket talán Recsk nélkül nem tanulhatnunk volna meg, és ezért utólag is hálát szeretnék szavazni az államvédelmi osztálynak. Na most... Köszönöm.